Szeretettel köszöntök mindenkit, Szabó Sándor vagyok, a képernyő másik oldalán pedig üdvözlöm Szentes Róbertet. Szia Robi! Hello. A mai témánk az ego lenne. Azt szeretném kérdezni Robi tőled, hogy mit kezdjünk az egóval? Harcolni nem szabad vele. Akkor mégis hallgatni megint nem igazán érdemes rá. Mégis mit tudunk vele kezdeni? Ha nem harcolok vele, akkor ugye belemegyek az ő játszmájába. Ha harcolok vele, akkor pedig képes fizikailag bántalmazni, úgymond. Tehát komoly fizikai sérülésekbe, betegségekbe, szegénységbe, és még sorolhatnám, míg bele tudnak kényszeríteni. Mit tudunk ezzel kezdeni, Robi? Azt hiszem, hogy most sokkal fontosabb ez a tudás, mint bármikor ezelőtt. Mert most emelkedés van, a humán 1.0-ás azt frissítik az égiek, és meg kell ismernünk a belső elmei működésünket, és az elménk 98%-át az ego uralja. Az ego annak sok rétege van, annak valaha volt egy hasznos, valamilyen védelmi funkciója, viszont elburjánzott és eluralkodott felettünk, eluralkodott a világban, és örjöng, ez a lényeg, örjöng. A bennünk lévő örjöngések, a bántások, a sikertelenségek, azokat az ego táplálja. Régen mondtam egy olyat valamelyik videómban, Sanyi, hogy több verziója van az egónak. Persze ugyanaz a struktúra, csak attól függ, hogy mennyire bosszantjuk fel. Van egy óvodás verziója, ez még az az édes aranyos. Jaj, ne menj dolgozni, papa, maradj velem, játszunk, legózzam. Oké, ez édes aranyos, tudod, adsz neki puszit a buksira, ezt ismerik az emberek. Van egy középiskolás verziója, ami eléggé pimasz. Itt már beleszól, itt már ilyen árny világban járunk. És akkor van egy nagyon sötét, egy ilyen luciferi aspektusa, ahol gyűlölködik, támad, ahol betegségeket okoz. És ez a része abszolút nem ismerős az emberiségnek. Azért a válasz nem egyszerű, hogy mit csináljunk vele. Az elme ürítésével az ego transzendálódik, azaz gyógyul. Az ego nem rossz, az ego az ördögöt szimbolizálja bennünk. Az ego harcban van az Istennel. Ez a harc, ez bennünk zajlik le, és ezt a harcot nekünk úgy meg kell szüntetni, hogy olyan parancsnokságot vállalunk a belső őrjöngésünk felett, ami az elme kiürítésével jár, hogy megnyugtatjuk ezt az őrjöngő, bukott angyali részt, ezt az ego részt, és felneveljük és visszaintegráljuk a mindenségbe, a teljességbe. Eddig ezt nem mondták ki, két oknál fogva. Egy, az emberiség nem volt erre kész, kettő, nem tudtak róla. Ez nem egy hétköznapi tudás, amit én átadom. És egy és egy és egy dolgot tudunk csinálni, amit tőle már hallottatok nagyon sokszor, ki kell üríteni az elmét. Ez azt jelenti, hogy elengedni a régi fájdalmainkat, oldani a traumákat. Ahogy ezeket oldjuk, és megyünk egyre lejjebb, egyre inkább rálerünk az örjöngő részeinkre. Itt fönt jó fejek vagyunk, itt szomorúak vagyunk, itt lent örjöngünk. Minden földi síkú probléma az az örjöngéseinkből jön, meg a szomorúságainkból jön. Minél lejjebb megyünk, annál inkább rálelünk egy ilyen nagyon konfliktusos, töredezett elmei árnyvilágra, és amikor ide belemerünk menni, kifejezést adni ennek a sok dualitásos, elnyomott részünknek,
visszaintegrálni, meggyógyítani, a fizikai síkon nem lehet gondunk, az ego megszűnik támadni minket, ugyanúgy a külvilágot békébe leszünk, és bőséget fogunk tapasztalni. Én próbáltam olyat, megmondom őszintén, hogy elhatároztam egy dolgot, amit véghez szerettem volna vinni. Akkor és most, amikor jött ez a sugallat belém, és akkor az ego elkezdte súlykolni, mantrázni, hogy majd később ráérsz, majd megcsinálod holnap, most ezt csináld, azt csináld. És én nem hallgattam rá. Fogtam magam már, és mégis elvégeztem azt a dolgot, belekezdtem legalábbis abba a dologba, és okozott mindenféle kellemetlenséget. Tehát mindent az élet a világon elkövetett, hogy csak hogy én ne tudjam azt véghez vinni. És megmondom őszintén, hogy le kellett állnom vele. Le kellett ülnöm pihenni, teljesíteni. Hagytam az ő akaratát érvényesülni. Nem tudom, hogy ez jó volt-e tőlem, vagy nem volt jó, vagy mit lehet ebben tenni ilyenkor. Hát egész egyszerűen annyira, de annyira nyomott, hogy már tényleg azt hittem sikítok, sírok, fordítok a fájdalomtól. Igen. Én ezt már évek óta tanítom, ugye én coachokat és terapeutákat tanítok az Egyesült Államokban, már 14 éve, és az egyik kijelentés, amit többször tettem, amit itt megismétlek, hogy az igazi jó coach az az, aki tud segíteni az önszabotálás feloldásában. Nagyon sok ilyen van, több ezer, akár tízezer önszabotálási minta is létezik, és minél inkább ismerjük a nyelvezetét és a logikáját az önszabotásnak, annál inkább tudunk segíteni a klienseknek és magunknak. Ezek az önszabotáló minták elkerülhetetlenek, azért nagyon nehéz a fény felé menni, mert egy az ego nem akarja, hogy a fény felé menjünk, ő a sötétséget képviseli benne. Tehát neki megvan a maga úgynevezett fókusza, a maga iránya és a maga energetikája. A legtöbb ember elméjében 98%-a az 1 millió része az elmének a sötét. Ezt ők nem tudják. Amikor ezt a homeosztézises ilyen méhkaptárat így megpiszkáljuk, akkor elkezdenek zümmögni a méhek, és akkor megkaphatjuk a fejünket, hogy hú, itt mi folyik. Nem kell félni méhektől. Ezt is mondtam többször, hogy csak úgy jutunk méhez, hogyha belemerünk nyúlni a méhkaptárba. De ehhez profi mentorok kellenek. Most már azt hiszem, hogy tök jó, hogy végre kimondtam, ismét, már több százszor profi mentorok nélkül nem megy. Ki fog minket nyírni az ego? Az ego nem akarja feladni az ő hiedelemvilágát, az ő kényelmét. Ő manipulálja és menedzseli az árnyvilágunkat. Az árnyvilág egy nagyon-nagyon kacifántos, összetett világunk. Innen jönnek a dühöngéseink, a sunyiságaink, manipulációs mintáink, a traumáink, és az ego ezt nagyon szeretné, ha mozdulatlan maradna, hogyha érintetlenül hagynánk. Na most megmondom, hogy ez neki miért. Bármiféle stratégiába nézel két felet, vagy két félt, vagy embereket, vagy különféle stratégiai felállításokban mindenkinek megvan a maga miértje. Ez miért jó ennek a félnek, miért jó a másik megoldás a másik félnek. Az egónak miért jó a homeosztézis, és miért jó, hogyha minket blokkol és gátol az előrehaladásban. Az ego az az Isten gyűlölő részünk. Az ego gyűlöli az Istent. Istentelen. Isten ellenes, ő a bukott angyal. És rengeteg erőharc, úgynevezett ilyen neheztelés és sérelem
bújik meg az ego részünkben, amit ő a teremtő, azaz a forrás felé vetít ki rajtunk keresztül. Ez egy kemény játék, ezt most már te is látod. Ez nem olyan kis édes, aranyos, hehehe, meg jaj, majd egyszer kitakarítom, úr, nem. Örjünk bennünk az ördög. Aki ezt nem takarítja ki, az most, főleg úgy, hogy most már november 29-én megtörtént az időségtörés, olyan erős, energetikai tolás alatt van az emberiség, hogy már nincs bujkálási lehetőség. Egy pár hónappal ezelőtt mondtam, hogy most ki fogják a fokrémet nyomni a tubusból. Kinyomták. Bármiféle testi, érzelmi kényelmetlenséget érzünk, az azért van, mert az égék azt mondták, hogy ez az őrjöngő ego, a gyűlölködő, istenellenes részünk, ez olyan sok rossz frekvenciát tolt ki, nem csak a földre, hanem a földön kívülre is, hogy tönkretesz univerzumokat fertőzött meg az ember a rossz mentalitásával. És az egónak van több tízezer olyan beültetett hiedelme, amit mi velünk elhitetett, és mi ez szerint mozgunk. És profi mentorokkal lehet csak ezeket rétegről rétegre feloldani, különben megrekedünk az ő dühöngő, konfliktusos, dualitásos világában. Bármennyi, mondom másképp, minnyájunkat szeretettel várnak fent a forrásban. Az ember egy 12 dimenziós lény, az elmé átítatja mindegyik dimenziót, a felső lényeink jól vannak, az alsó rétegeink, az alsó lényeink, dimenzionális lényeink nincsenek jól. Ezt uralja az ego. Ezeket hívják elmei programoknak, ego programoknak, sejtemlékeknek, traumáknak, háború és emlékeknek, ami automatikusan a DNS-en keresztül át lett nekünk adva. Így működik. Itt egy batyú, apu nem takarította ki, lesz a fiam, de kezdjél vele valamit. És a legtöbb ebben nem kezdett semmivel semmit, csak vittük tovább a mintákat. És most mondták a fentiek, hogy nem, embernek lenni, humánnak lenni egy kitüntetés. De, és itt a nagybetűs de, felelőssége jár. És az ember eddig nem volt felelősségtudatos. Oké? Tehát az a lényeg, hogy sokkal, bocsáss meg, egy megismétlem magam egy picit, sokkal komolyabb dolgok folynak itt az univerzumban, mint amiről az átlagember tud, sokkal nagyobb felelőssége jár, és ugyanakkor sokkal nagyobb jutalommal is jár. Ez a lényeg, hogy ezt bibliai időkben élünk. Csak ezt nem lehet eddig ezen az 5 éves gyerek szintén, aki fakardal hadonászik, és a másikra mutogat, hogy narcisztikus. Ez te vagy. Ő benne lévő tükör gyógyulatlansága látja a narcisztikust a másikban. Tudod, azért emelem ki ezt, mert ez mindig is egy kicsit piszkálja a csőrét az embereknek. Mindenkiben ott van minden. És amikor minket valami zavar, a másik lejátsza, az azt jelenti, hogy magunkban az elmei és az ego programokat integrálni kell. Azért, hadd mondjam ezt el, hogy miért. Azért, mert akkor semlegesek leszünk, már nem haragszunk narcisztikus viselkedésekre, megváltozik a szókincsünk, már látjuk, hogy nem narcizmus, hanem szeretethiány, erőhiány, kifejezéshiány, figyelemhiány, kibe van ott? Mindenkibe. Csak ezek a címkék annyira a humán 1.0-ást eltorzították, hogy nem látunk ki a fejünkből. Profi mentorokra van szükség, és profi coachokra. Hála Istennek, mert vannak és léteznek. Tudod, én annyi bajut cipelek magammal, hogy azon ami elképesztő, tartottam önvizsgálatot, és amikor hozzákezdek az önmunkához, egész egyszerűen nem tudom, hogy melyikbe kezdjek bele. Egyik nap ebben szeretnék, sőt, van olyan, hogy egy gyakorlat alkalmával, akár 4-be, 5-be, 6-ba, tehát Isten tudja hányba szeretnék belekezdeni. Mivel érdemes kezdeni? Tehát az véleményem szerint
Egyszerre csak egyel. Azt kell helyre tenni, megigazítani, majd utána jöhet a következő lépcsőfok. Jól látom én ezt? Vagy pedig lehet egyszerre többel is? Minél tapasztaltabb vagy, annál több dolgot tudsz egyszerre csinálni. Tehát amikor én dolgozom privát kliensekkel, vagy a tanítványaimat tanítom, akkor belenyúlunk a méhkaptárba, és akkor több száz dolgot mozgatunk meg egyszerre. Ha valaki azt az utat választja, hogy mentorok nélkül kezdi az önmunkát, akkor nagyon-nagyon javaslom a logikáját megérteni. Arra van a könyv, az Uralt az elméd. Tanuld meg ezt a logikát. Ez egy fontos, hogy mondjam, egy ismeret, tudat, vagy mondnád, szókincs lesz arra, hogy mehessünk mélyebbre. Ez nem egy olyan könyv, egyszer így átfutunk rajta, és akkor hagyjuk a polcon, hanem ezt megtanuljuk, és visszük magunk. Ez egy olyan eszköz, hogy muszáj levinni a mélységbe. Mindig ott lesznek, mindig szükség lesz erre a szókincs és erre a logikára. És utána megyünk mélyebbre. Ha valaki velem dolgozik, és tanulta az én, így átfogom már ilyen spirituális és a kvantum megközelítéseket, hogy nagyon gyorsan tud gyógyulni. Ha valaki az egyedüli utat, meg áttörést választja, akkor azt javaslom, és ez válaszol a kérdésedre, hogy kezdje azzal, ami feljön. Most te tudom, hogy te is mondtad, hogy oké, feljött 100 dolog, semmi gond, írd le őket. Írd le, még akkor is, hogyha egy füzetet írsz tele. És akkor amit leírtál először, azt megoldod. Utána megoldod a következőt. Én is, mikor elkezdtem a nagyon mély önmunkát 2010-ben, akkor sokszor feljött valami vezetés közben. Ezt vezetés közben nem tudok jegyzetelni, megyek 100-valahánnyal a strádán, elővettem a telefont, vagy a diktafont, és felmondtam rá, és azt otthon hozzátettem a listámhoz. És akkor itt kell az akaraterő, hogy attól, hogy le van írva, attól még, tudod, nincs megoldva. Tehát a felfedezés maga az első lépés, akkor ott kell profi technikákkal, tudással úgy oldani, hogy azon már túllépjünk, és ne ismételje magát a történelem. Mert, ahogy említettem a Szonyával az interjúmban, hogy azért ismétli a történele magát, mert az elme nem változott, azaz az elme ismétli önmagát. Semmi nem múlik el magától. A szőnyeg alá söpört kupac marad, sőt, maga még növekszik, és csak erről nem tudtuk. Jó, tehát az a lényeg, hogy felelősséggel jár embernek lenni, az egyes és első és legfontosabb számú ígéretünk, amit mi a lélekszerződésbe betettük, hogy az érünk a földre, hogy meggyógyítsuk magunkat, és meggyógyítsuk másokat. Ezen fölül minden más csak, tudod, hablaty. És akkor a gyógyításon keresztül felfedezzük az életcélunkat, ha az életcélunk és az úgy egyedi életkódunkra rálelünk, nem lesz versengés, mert egyedi. Ez azt jelenti, hogy egy és egy ilyen van belőled, ezen a világ egyetemben. Velem rengeteg coach meg terapeuta Amerikában nem kekeckedett, hanem velem ne kekeckedj. Én tudom, amit tudok, és ezt te nem tudod, mert ez egy egyedi valami. Azért tanítok. Te is itt vagy, Sanyi. Benned van egy olyan egyedi kód, amit csak te tudsz. És az ego világában, ami most az a téma, az ego arra biztat minket, hogy versenj. Az ego támad. Hát ezt ő miért tudja? Honnan tudja? Ki hatalmazott föl erre téged rá? Figyelj, én vagyok én, te vagy te. Ha mind a ketten a teremtőt szolgáljuk, akkor nagyon jól lesz mindenki. Amíg az egóharcok vannak lent, azért voltak eddig háborúk. Mert az ember nem vállalta be az öntisztítást, az önmunkát, és ezt az egyedi életkódot és az életcélt. Értem. Még hadd mondjak vagy gyorsan valamit. Az ego próbál minket a múltban tartani, és a jövőtől is távol tartani. Az életcélunk felfedezése és megtalálása az is az egyik oka, amiért mi leinkarnálottuk. Ennek az ego ellenáll. Az ego olyan hiedelmeket táplál bennünk, nagyon mélyben a tudattalamban, hogy hogy az életcél az kamu, olyan nincs, annyira triviálisan hangzik, és hisszük.
amíg nincs profin technikával szkioldva, addig, mikor eljutunk oda, ezt a téglafalat érzékeljük, és nem tudunk rajta áttörni. Nagyon kell tudni a hiedelmeket. Azért is írtam a könyvet. A másik hiedelem, és ezt is említettem a más videókban, hogy amit az ego táplál az emberiségben, ez már kvantum mélység, ez már nem a tipikus hétköznapi a téma, hogy ha el akarod az életcélodat érni, vagy meg akarod közelíteni, azt egyedül kell csinálnod. A legtöbb ember rettek az egyedül léttől, mert félreértelmezte az ego programjai miatt. Nem vagy egyedül, sose voltunk egyedül. Egy bajunk volt, hogy elutasítottuk a teremtőt, és ebben a mazsolás bódéban próbáltunk itt tökölődni. Elutasítottuk a mindenséget, a bőséget, a jólétet, az egészséget, a boldogságot, és akkor most vakarik a fejünket, hogy mi van. Ezek az ego programok. És próbálja ezt a rossz tapasztalásokat az Istenre fogni. És azért Isten bénzik az emberek, meg Jézus Krisztus aznak, mikor valami nem sikerül, és Isten káromlás. És ilyen energiákkal, én több tízezer energiával állandóan újra és újra szeparációt teremt az ember. És ez az ego műve. Tud, olyan fura, hogy ez mostanában egyre többet hallom a fülembe az életfeladatot, életcélt, és most te is mondtad. Képzeld el, egy mai történetet, mai sztorit osztok meg, veled is, illetve a nézőkkel is. Oda voltam állásinterjún. És én nézegettem már korábban az önéletrajzomat, van benne jó néhány munkahely, volt olyan, ahova visszatértem, soha nem találtam. Általában ezek ilyen kreatív munkák voltak, amelyekbe, ahol dolgoztam, vagy pedig segítőhivatások, egészségügy. Erre gondolok itt például, illetve számítógéppel kapcsolatban marketinges, vagy látványgrafikai videóvágó programok, és akkor most elkerültem egy egészen más területre. Nekem ez nem igazán nagyon jött be, és akkor ott nagyon fel is tűnt azonnal a interjúoztatónak, hogy úgy látom, te keresed önmagad, hogy mi is lenne az te feladatod, de nem találod. Azóta ezen annyira elgondolkodtam, mert való, ez halál komolyan valóban így van, és mondtam is neki, hogy igen, egyébként valóban nem találom most jelenleg a helyen. Korábban volt a segítőhivatásoknál, mindig megtaláltam, csak az élet valahogy fiatal voltam, anyagiak domináltak, mindig mentem oda, ahol a több kereseti lehetőség, jobb pénz által a rendelkezésre, és akkor hagytam, amit szerettem. Mentem egy rosszabbra, de jobb pénzért. És akkor most meg ott vagyok, ahol a part szakad. És az annyira fura, hogy te is említed, illetve az interneten pont ma is találkoztam ilyen életfeladat, hogy mi a te életfeladatod, számolt ki az asztrológiai elemzésedből, vagy numerológiádból. Egész egyszerűen hihetetlen, hogy tehát nincsenek véletlenek, de hihetetlen, hogy te is azt mondod az élet célt, hogy meg kell valósítani, mindenkiből egy van. Igen. És tudom, még a munkahelyek azt szokták ugye mondani, hogy semmi gond, de így van helyetted más. Hát én azt mondom, hogy helyetted nincs. Maximum helyettesed van. Helyettesíteni tudnak téged, de te helyetted nincs több. Olyan hülyeségekkel jönnek ki, mert minden, mert ugye ezt viszont már nagyon régóta vallom, hogy te valóban mindenki egyedül. Most én hiába jövök el, tehát úgy, egy pontosan ugyanilyen munkaerőt úgyse fog találni, mint amilyen én vagyok, vagy te vagy, vagy bárki más. Ebből is látszódik az emberek egyedisége. Illetve az egóval kapcsolatban még annyit szerettem volna neked mondani, hogy észrevettem azt is magamban, hogy ő is nagyon-nagyon kíváncsi. Szeretné ezt az utat megcsinálni. Csak amikor egy picike kis falba ütközik, ami neki nem tetszik, akkor azonnal megnyomja a vészféket, benyomja a kötöt, hogy hopp, most állj le.
Ez mitől van? Hogy ő is szeretné lényegében, azt vettem észre, ő is szeretné a változást. De fél tőle. Az univerzum változik, elkerülhetetlen. Az a változás, amit ő szeretne, az nem teljes változás. Az ego az a fél megoldásokat tolja. Ez úgy jelenik meg az embereknek a múltjában és a jelenében, hogy tudja belül, hogy mit kéne csinálni, és mégsem azt csinálja. Az ego eszméletlen a sakkmester. Egy profi pszichopata. Nem olyan édes aranya. Nagyon sok sérülés van bennünk. Erre mondta, hogy millió rész konfliktus van bennünk. És amit igazán szeretnénk, az a pár dolog az, hogy boldognak lenni, egészségesnek lenni, egy pár jó, megbízható baráttal rendelkezni, egy jó partner kapcsolatban lenni, jó anyagiakkal rendelkezni, és élvezni az életet. Nem a buta, humán 1.0-ás verzióban, hanem felelősségtudattal teremteni, és a közösségnek segíteni. Nagyon sok már ebből hiányzott a régi humán mentalitásból. Most az ego azt csinálja, hogy ő rajtunk keresztül bünteti a teremtőt és a forrást, rábeszél minket olyan döntésekre, aminek mi beadtuk a derekunkat, te is, én is, meg mindenki, hogy ha ezt csinálod, ez könnyebb. Ez egy jobb út. Az egy kicsit olyan göröngyös. Nem, mert te itt a szép autód, mindent tudsz, tök szép vagy, padlógáz, ne menj oda. És mindezt a sérült szabadságunknak a megteremtésére, azaz a fals félteremtésére teszi. Magyarul, a szabadságunk érdekében, ami torzult, sérült az elménkben, az ego beheteti velünk, hogyha ezt csinálod, cselezzel, trükközöl, nem takarítod ki a traumáidat, nem vagy őszinte, akkor leszel szabad. Oké? Okay? És amit neked is mondtak, itt az önéletrajz, hogy próbálod megtalálni. Igen, mindenki, ez a célunk. Csak az a baj, hogy a régi Matrixban az egy leredukált rendszer volt, és 2%-a volt csak elérhető számunkra a szükséges információnak. Abból nem fogunk életcélt teremteni, mert a Matrixban nem az volt a cél. A Matrixnak az volt a célja, hogy okos, csöndes, nem okos, csöndes, és mond már ez a konformista csicskák. Legyen. Csináld, ugrálj, csicska, hopp, nem elég magas, csicska, hopp, és akkor ugrálj magasabbra, és ennek van vége. És a sok csillagmag, aki eddig önbizalomhiányba szenvedett, meg akit elnyomtak, meg akit megszégyenítettek, most fel kell állni, leporolni magunkat, és kitakarítani az elmét, hogy már nincs csicskáztatás. A sötétség csicskáztatta a fényt, és ennek vége. És most nekünk, mint csillagmagok, föl kell állni, és segítséggel bevállalni a küldetésünk. Értem. Annyira fura egyébként ez a mai nap számomra, mert pont anyukámmal is beszéltem, és akkor ő is mondta, hogy miért nem tudsz egy helyen megmaradni, mint ahogy ezidáig ők is tették. Tudod, korábban szégyeltem ezeket a dolgokat, hogy mennyi meg annyi munkahelyen volt. Hozzáteszem egyébként, hogy egy-egy munkahelyen hosszabb időig voltam, tehát nem hónapokig vagy egy évig, hanem jóval tovább voltam. Viszont arra büszke vagyok, hogy ebből is szereztem tapasztalatot, abból is szereztem tapasztalatot, tehát sokfajta tudásra tettem szert ezáltal, amit itt a fizikai világba kivitelezni tudok. Igen. Úgyhogy most már abszolút, amikor mondják, hogy mert ugye az állás, a munkáltatók azt hiszik, hogy beszámíthatatlan vagy. Közben meg egyáltalán nem. És hát nem is a, bocsánat, nem a munkáltatók, hanem a családtagok támadtak, hogy beszámíthatatlan vagy munkaterületén. Tudod, én nem annak tartom most már magam, mert régen annak tartottam, hanem most már inkább egy tapasztalat
tapasztaltabb ember. Igen. Ehhez is értek, ahhoz is értek, ezt is meg tudom csinálni, azt is meg tudom csinálni, és punktum, így teljes mértékben így le tudtam magamba tisztázni. Ez jó. Van egy olyan aspektusunk, az egyik tő árnyunk, az a CEO, az árnyvilágunknak, ugye, hogy the rebel, a lázadó. A lázadónak több ezer nagyon sötét sztória van. Ezek a sztórik jönnek elő az ír kocsmákban. Tudod, mikor már annyira túloz mindenki, ezek a nagyon sötét programok, az ego programok, ami Isten se csak ezt az ember nem tudja. A lázadónak van egy olyan pozitív aspektusa, hogy nagyon sok mindent bevállaltunk és megtanultunk. Sok mindenhez értünk, és ez nagyon sok csillagmagra ér. Én is kocsit szerelek, házat építek, kvantumkócs vagyok, könyvet írok, és még a több ezer dolog, amihez értek. Jól főzök, stb. Stb. És ez is egy tök jó dolog, mivel az életbe maradásunkat biztosította, csak a trükk ebbe az, hogy erre vagyunk büszkék. Azért mindig mondtam, nagyon óvatosan kell bánni a feelinggel, mert a büszkeség is egy feeling. Mert ez alatt ott van egy elterelési taktika, hogy ne foglalkozz az életcéllal, menj egy újabb szemináriumra. Most tanulj meg főzni. Most tanulj meg kocsit szerelni, most tanulj meg kosarat fonni, meg lovit engedni, meg ilyen. És az ember nem hisz, nem érti, be büszke arra, hogy milyen jó fej, de közben az ára szembe megy, mert az élet célját meg nem fedezi fel, és nem vállalja be. Eszméletlen sok játszma folyik ezen a földön. És minél inkább az ember gyógyul, és nem az érzelmekből, vagy az érzésekből kalibrál, hanem tudatosságból annál inkább nyerekbe marad. Tehát nem büszkének kell lenni arra most már, hogy milyen jó fejek vagyunk, hanem arra, hogy atya-gatya, jó, hogy van, ahogy te is mondtad, viszont ez a saját életcélom ellen szól, mert rabolja az időmet. Az ego az egy időpazarló gép. Mondtam az expert coach diákjaimnak is, hogy a legtöbb ember, humán 1.0-ás, annyira értéktelennek véli magát, hogy a saját idejét, életcélját és ezáltal más idejét is pazarolja. Ezért nem fogalmaznak tömören, ezért össze-vissza csapunk a fogalmazásmód, egy három mondatos valamit két fejezeten át mondanak, ez az időpazarló ego program, ami egy támadás az életcélunk felé, támadás az Isten felé. Nagyon tele van a búránk. És azért mondom, hogy profi mentorokra egyre inkább szükség van, és hála Istennek, hogy jelennek meg ők is a világszínpadon most. Jó, Robi, nagyon szépen köszönöm, hogy kérdésémre válaszoltál, választ kaptam, és remélem, hogy a nézők is sokat fognak belőle tanulni, illetve megértik a egóval való bánásmódot. Igen. Előtte az elmét kell átprogramozni lényegében, hogy kiüríteni, áttranszformálni. Aztán Igen. az egó annak fog. Szeretnék még mondani valamit, mert ahogy beszélgettünk az interjú előtt veled, ott egy jó gondolatot hoztál fel. Az egót nem szabad támadni. Az ego már egy támadó gép. Mindent megtámad, ami nem az ő által a hit kupacról szól. Rengeteg támadás van az emberekben. Ahogy mondtam, engem is évekig támadtak, főleg a coachok meg a terapeuták. Miért? Mert az ego uralja az elméjüket. Innen jön az önbizalom hiány, innen jön az önszeretet hiány. Az ember itt lent eszméletlen, több tízezer síkon támadja a másikat, a hiánygondolkodás is ez amúgy. Azért nem tud az ember megbocsájtani, mert alul még vannak büntető mechanizmusok és támadó mechanizmusok. És ez mindig titokban, de ez már ki van iktatva az emberek elméből,
Ez az Isten ellen szó. A bőség ellen szó. Azért nyomatékosítom, hogy eszméletlen profi sakkmesterrel van dolgunk, az elme takarításával és az elmei logikával, mintázatokkal tudjuk csak ezt oldani. Ne támadjuk az egót, ő már nagyon jól csinálja azt, hanem oldjuk az általa aktivált és teremtett támadásokat magunkon belül, ahogy leredukáljuk a saját támadásainkat a külvilág felé, apu, anyu, exek és az Isten felé, annál kevesebbet támadunk magunkra. Minden támadás egy öntámadás. Mikor megáll ez a támadási mechanizmus bennünk, akkor tudunk elkezdeni teremteni szépet és jót, különben a tudattalan csak támad, támad, támad. És azt hiszi az ember, mert az ego nagy, egy művész ebben, hogy igaza van, és nincs igaza. Ahogy az emberek látják a világot, az nem úgy van. Ezt én is úgy tanultam meg. Tudod, hogy ahogy te látod, az nem úgy van. És akkor jön a cél, mi az, hogy hát akkor hogy? Hát tanuld meg, üríts ki a búrádat, és utána rálátsz a nagyobb igazságra. Oké? Rendben. Nagyon szépen köszönöm, Robi. Csodálatos estét kívánok itt Magyarországon, jobban a szép napot. Neked pedig, Robi, akkor örülök, hogy beszélgetettünk, és egy bízom benne, hogy hamarosan egy következő témával érdekes, ismét egy érdekes témával fogunk előrukkolni. Csodás napot kívánok mindenkinek, és neked is, Robikám. Köszönöm szépen a mai interjút. Én is köszönöm. Szia, Sanyi.